Üdvözlök mindenkit! Repelicei Frey vagyok, a Frey Interior Design alapító tervezője, és nagyon örülök neki, hogy a Kassa Residence különleges történetét elmesélhetem. A beruházó Fodor Ágival ez már a harmadik közös projektünk, és ebben a projektben Ági azzal a kérdéssel fordult hozzám, hogy meg szeretné valósítani teljes egészében a tervemet. Ez egy óriási bátorságra val, azt gondolom, hiszen egy elképzelt célközönségnek kellett tervezni. Egy olyan személyt képzeltünk el, akinek nagyon fontos a minőség, az időtálló elegancia, a design és a funkcionalitás együttes megjelenítése. A legnagyobb kihívást az jelentette, hogy egyetlen egy embert kellett megtalálni, akit a design magával ragad, és ez sikerült, és olyannyira sikerült, hogy a hirdetés feltétele után egy héttel elkelt az ingatlan, és a vevő egy nap alatt döntött a vétel mellett. De ennek a projektnek az értéke az nem csak a tervezésben rejlett, hanem abban a közös munkában, ami tulajdonképpen akkor indult el, amikor a vevő, beruházó és jó magam együttesen elkezdtünk a kivitelezésen dolgozni, és ez sokszor feszültségeket okozott, akadályokba ütköztünk, voltak nehézségek fönt és lent, de azt gondolom, hogy ezeket az akadályokat közösen leküzdöttük, és pontosan azért, mert egy célunk volt, egy közös célunk volt, az, hogy mindenki a lehető legjobbat hozza ki ebből a projektből, és a legjobbat mutassa meg a munkájából. Az eredmény pedig magáért beszél, most jelen pillanatban 80%-os készenléti állapotot mutat a belső tér, a külső tér pedig tavaszra fog elérni a végleges állapotát.